Na, szevasztok gyerekek! Ebben a videóban itt van velem Bogi. Sziasztok! És most, igen, muszálltam. És most várom, hogy Bogi feljöjjön a szerverre. Mi van? Nem tudom. Ott vagyok. Jó, gyere. És És az alját. na, akkor ebben a részben azt fogjuk csinálni, hogy megvárjuk, még ez megnő. Addig ezt a füvet itt le fogjuk vágni. Fogjuk. Igen, és ezt a videót egy ilyen 14 percesre terveztük, és hé, ne vidd ma... Igen. És akkor várjál, veszek Nagyon jó, veszem. ilyen izét. Már szóltam, hogy ha veszem. Veszek kettőt, és hozok veszek két cukkot. Én hoztam haza. Én is hozom. Jó van, akkor itt van mind a kettő. Majd itt van piacon valahol. Jó, akkor mennyi az van? Na, Ne! de gyere el nekem. Akkor én viszem ezt, mert nehezebb ráállni. Jó, és akkor én akkor mikor hazamentem vágom egy füvet, jó? Ezt a videót körülbelül olyan 20, vagyis hát nem, a Farming 14-nek a részét olyan 20 részre tervezzük. És ebben a videóban úgy mondtuk, hogy a füvet fogjuk levágni. Ja. Hogy jöttök? Álljál rá! Várjál, nem tudom, hol vagyunk. Én ebben mindig is Hol vagyok? elbéna voltam, de... Álljál, akkor igen, itt vannak, oké. Most ez pont fordítva kell? Jó, akkor itt vagyok. Akkor ezt le is rakom. Na, én akkor vágom a füvet. Jó. Nem igaz, nem bírsz ráállni. Hát de mi oldalán? Hát én azt se tudom, hogy... Ez olyan szar neked. Ez miért ilyen tologatós? Hát én tudom. De olyan csicska vagy. Szóval, ja. De miért toltad ki? Hát látszik, nem bírsz farmingozni. Jó. Istenem, ez is felmérgel. Bocsa. Milyen szar már ez a telefon, te? Hát. Na végre. Be tudtad rakni te. Itt olyan csicska vagy. Ebb vagyok. Csicsika. Csicsika. Most merre kell menni? Úristen, merről. Vagy el... Jaj. És én elindulok. És neki megyek terítésre. Úgy ezt nem érzem, hogy átmegyünk a köven így nagyban. És neki megyek a házba, bocsánat. Ó, ez a kocsi is pont jó helyen van, bazd meg. Takarodjál arrébb. Komolyan. Te. Nagyon is. Szóval, ja. És ha hallatok valamit a háttérre, az bocsi. És hát a zöld ilyen fél. Na. Vágjad. Hol? Azt nem tud vágni. Itt, nem is. Hol? Az az kukorica ember. Kukoricát akar hűvágóval vágni. Hát ez normális. Ó, de itt már... Ó. Ne vetted
egészet. Hát le, mert addig bénáztam. Várj már meg. Ki hagyta itt ezt a szart? Jaj, nem tudom. Nem bénázom. Na, azt mondja, hogy kell a kukoricavágó. Én vágom a kukoricát. Ott akkor én mit csináljak? Maradj magadba. Na akkor... most le is rakom az izéit. És megy, ha minden igaz. Látod, még jó, hogy felraktam a púcsit. Na, azt mondja, hogy... Na, itt vagyunk. Csak úgy itt is volt. És az van, hogy én most megvágom a kukoricát, te meg lófaszt csinálsz. Mit tudom, hogy kutyikázok. Szkúrban is segítség. Jó. Állj már arrébb a izével, ezzel a felszedő magyukával. Ez a... Bála felszedővel, igen. Kösz. De mit csinálsz? Jó, akkor készülök. De mit csinálsz? Látok mindent. Komolyan, mert többet nem fogok halni igazi. Inkább Danival játszok. Jó van. Mit csináljak? Jaj, Várjak, de a le teleszarál. fogok merülni. Én is. Hogy az milyen lassú már ez a gép? Na, azt úgy kell kiborítani. Itt a kukoricás. Bazd meg. Hogy kell ezt kiborítani, ember? Ilyen jó traktorsal életemben nem láttam. Hogy a jó Istenbe kell? Nem úgy. Nem lehet kiborítani. Meg nem elég. De ki kéne, hogy borítsa. Hát ott kéne, igen. Húha. Hát akkor megpróbálom ide adni az a... Nem tudom, mi van vele. És ide se lehet. Akkor én ezt nem borítom ki, akkor nem az ember. Jaj. Na, várjál, megyek ültetni. És pusztam ide búzát. What? Te meg sincs ott. Na vágjam. Nem kell megyek. Tessek. Pont ezt vágni. Tessek. Nem kell. Vagyis hát jöhet ültetni, de nem fogod szerintem látni az ültetést. Mert én sem láttam. Vagyis Dani fenn volt, ezt nem látta. Megkövettem az eljöket még egy kicsit. Kukoricát, virág,
Mit? Önbúzát. Meg le... Ja, akkor megyek erre a földre is. Igen. Ez már le van az élve. Már le, most válogattam le. Szóval... Miért megy a pénzem? Még nem is te csinálod. Mit? Ültetést láttam, szóval... Mert látom, hogy megy le a pénzem. Hogy ez pénzed? Nem mondod. Semmi nem pénzetem. Nincs csak forgolódik. Azon a helyt, ahol ilyen... Aha. Ha így ki van hagyva. Ja, hogy... Én meg valami más csinálok szerintem. Az ültetés. És nem is kell csinálni. De az köcsön. Akkor nem is vagy itt. Ki? De is nem. Lát? Micsoda? Lát? Hol látnak? Hol látlak? Ja, én kész vagyok. Én... Hát én nem. Csak kihagytál egy kicsit. Az nézd már meg! Mondom, hogy nem látod, add ide. Csinálom én. Várjál. Vagy ez. Jó van, de nem tudom még az. Itt van. Most búza van? Igen. De le is van. Én nem hallgatom. Nem tudom, hogy most is vagyok ki, vagy nem vagyok ki, szóval gyertek. Nézzük. Jó, lehúzta egy izére, szóval. Ez is kész van. Amúgy én mindenre ide állok, ha kész van, szóval. Látod. Na, akkor az van, azt kell csinálnunk, hogy venni kéne hol van? Ezt, igen. Most venni kell az itt, itt. Szóval nem kell. Nem, én megyek. És akkor mit csinálok? Majd jövök, és ezt mondtam. Egy mellé. Ülhetsz, de ne nyomkodj is amúgy. Nem nyomkodok. Amúgy, amikor nézjátok, és akkor is néztük. Gyűjt. Szóval én hazaviszem addig egy vágás. Na, itt vagyok gyerekek, itt vagyunk. És már haza is értem, és már itt vagyok a földnél, szóval... Látod, mi a különbség? Hogy a barna, ez meg így kiféríti. Utána ezt össze kell sorolni, vagy mi? Szóval még utána hozni kell az egy járművet. Én ezt tett... De ne! De te irányítasz, és neki így elmegyek a sorra. Igen, mert Bogi nézi, hogy mit csinálok, szóval... Nem. Ja. De... még ezt így gyorsan csinálom, ezt a videóba. Ezt, hogy így... Nem ám! Én nem csináltam semmit. Még ezt így gyorsan megcsináljuk ezt a földet. Aztán vége a videónak. Szóval majd szerintem inkább kivágom, majd szóval majd jövök, hogy kész van. Na, itt is lennénk gyerekek. Megcsináltam, és ezzel búcsúznánk is. Következő részben nem fogok semmit csinálni. És hát fogunk csinálni, csak most nem fogok még fellépni, szóval ez következő részben majd újabb fogunk csinálni fogjuk tovább. Köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót. Én Laci voltam, és itt voltam a Bogi. Sziasztok! Sziasztok!